biztonság, ami nálad vár, minden álmomnál többet ér. Az a békesség, amit ígértél, minden kincsemnél többet ér. Örök élet vár a te házadnál, és ez mindennél többet ér. Az a békesség, amit ígértél, minden kincsemnél többet ér. Örök élet vár a te házadnál, és ez mindennél többet ér. Rólad szóljon minden új ének, felemelt kezekkel dicsérlek, nálad tisztább nem volt és nem lesz, Jézus. Rólad szóljon minden új ének, felemelt kezekkel dicsérlek, nálad tisztább nem volt és nem lesz, Jézus. Senki nem méltó rá, hogy vegye szívünk hódolatát, csak egyedül az élő Úr, a király. Ő az örökkévaló, ő, akit egyikünk sem lát, magasztaljuk szent nevét, csak ő méltó rá. Senki nem méltó rá, hogy vegye szívünk hódolatát, csak egyedül az élő Úr, a király. Ő az örökkévaló, ő, akit egyikünk sem lát, magasztaljuk szent nevét, csak ő méltó rá. Tisztelet és a dicsőség, tisztelet és a dicsőség, legyen az Úré mindörökké. Tisztelet és a dicsőség, tisztelet és a dicsőség, legyen az Úré mindörökké. Senki nem méltó rá, hogy vegye szívünk hódolatát, csak egyedül az élő Úr, a király. Ő az örökkévaló, ő, akit egyikünk sem lát, magasztaljuk szent nevét, csak ő méltó rá. Tisztelet és a dicsőség, tisztelet és a dicsőség, legyen az Úré mindörökké. Tisztelet és a dicsőség, tisztelet és a dicsőség, legyen az Úré mindörökké. Tisztelet és a
Az Úr Jézus szeretetével köszöntöm a kedves gyülekezetet, és köszöntöm a kedves tévénézőket, illetve mindazokat, akik az interneten keresztül fogják látni a mai istentiszteletet. Mielőtt a gyermekeinket elengednénk, mivel van meglepetés szolgálat is, Daniella fog hamarosan énekelni, Jean-Michelnek a felesége, akik most vendégeink. Jean-Michelt és Daniellát nagy szeretettel köszöntjük itt a gyülekezetünkben, most már nem vendégként, hanem mint visszajáró szolgálattevőként, de mindig áldás, amikor itt vagytok, áldás a szolgálatotok. Úgyhogy nagyon örülünk Istennek is, és örülünk, amikor benneteket láthatunk. Bár tudjuk, hogy nagyon elfoglalt az életetek, de mégis amikor itt vagytok Magyarországon, az áldás nekünk, áldás az iskoláknak, és áldás azoknak a gyülekezeteknek, és amelyeket meglátogattok. Már a múltkor énekeltem ezt a dalt, már ezt a másodikat, amit most szeretnék elénekelni, régi dal, de ugyanarról szól ez is, hogy a szívünk válaszol Isten szeretetére. Amikor valaki szerelmes, de a másik nem szerelmes belé, az nagyon szomorú. A férjem szerelmes volt, és eleinte én nem voltam belé szerelmes, akkor neki ez nem esett nagyon jól. Amikor megkérte a kezemet, azt mondta, hogy Isten azt mondta nekem, hogy te leszel a feleségem. De erre én úgy válaszoltam, hogy hát nekem ilyet nem mondott. És nagyon szomorú volt. És Isten szeret minket. Annyira szeret minket. És arra vágyik, hogy mi is viszont szeressük őt. Uram, ki léphet be a szentélybe, hogy ott imádjon téged? Az, akinek tiszta a keze, megtisztult a szíve, aki nem fut hiába valóság után, és aki tud szeretni. És a második rész, Uram, szeretnék belépni a szentélybe, hogy imádjalak téged. Uram, mosd meg a kezeimet, mosd meg a szívemet, add nekem a szeretetedet. És utána úgy folytatódik, hogy Uram, beléptem a szentélybe, hogy imádjalak. Megmostad a kezemet, megtisztítottad a szívemet, elvetted belőlem a hiába valóságot, és nekem adtad a szeretetedet. Qui peut entrer dans le sanctuaire pour t'adorer, Seigneur? Qui peut entrer dans le sanctuaire pour t'adorer? Celui qui a les mains lavées, le cœur purifié, qui n'a pas de vanité et qui sait aimer. Celui qui a les mains lavées, le cœur purifié, qui n'a pas de vanité et qui sait aimer. Seigneur, je veux entrer dans le sanctuaire
donne-moi ton amour. Seigneur, lave mes mains et purifie mon cœur. Ôte la vanité, donne-moi ton amour. C'est une grande joie de vous revoir. Nagyon örülök, hogy újra itt lehetek közöttetek. C'est toujours bon de parler dans un endroit où on sait qu'on est aimé. Mindig jó, ha az ember olyan helyen beszél, ahol tudja, hogy szeretik. On peut être beaucoup plus détendu. Mert akkor az ember úgy elengedheti magát. Et quand il n'y a pas de stress, on dit des choses qu'on ne dirait pas. És ha az emberen nincs nyomás, akkor olyan dolgokat is mond esetleg, amit egyébként nem mondana, Ou on le dirait différemment. vagy máshogy mondaná. Donc merci de m'accueillir. Köszönöm, hogy ilyen szeretettel fogadtok. Nous avons que des encouragements à vous apporter. Csak bátorítást hoztunk ma nektek. Il y a quelques années, 2-3 ans en arrière, j'étais dans un temps assez difficile et le mari de ma sœur, le pasteur, 2-3 évvel ezelőtt nagyon nehéz időszakon mentem keresztül, és a gyülekezetnek a pásztora m'a aidé à grandir et à changer dans ma théologie. segített nekem, hogy kicsit növekedjek és változzak a teológiámban. Moi, j'étais un homme de la foi Én mindig hit embereként éltem. et dans mon message extrémiste, il n'y avait pas de médicaments, ni de docteurs, ni d'hôpitaux, ni rien du tout. Én annyira szélsőségesen képviseltem a hit tanítást, hogy úgy gondoltam, hogy egy hívő nem mehet orvoshoz, vagy kórházba, vagy nem vehet be gyógyszert. Et c'est pas important quand on est tout seul sur la terre, on fait ce qu'on veut. Si on veut Ha valaki, pas être soigné, ça nous regarde. ha valaki egyedül él, akkor tulajdonképpen megteheti ezt, nem vesz igénybe orvosi segítséget, ez az ő dolga. Mais le problème, c'est que nous sommes le canal par lequel le Saint-Esprit veut bénir les autres. Csak hogy azt is figyelembe kell vennünk, hogy mi vagyunk az a csatorna, akiken keresztül a Szent Szellem meg akar áldani más embereket. Et là, nous n'avons pas le droit de croire n'importe quoi et de raconter n'importe quoi. És emiatt nincs jogunk arra, hogy abban higgyünk, amiben mi akarunk, vagy azt mondjuk, amit mi akarunk. Si nous sommes dans l'erreur et que l'erreur est seulement pour nous, c'est pas grave, mais quand nous diffusons cette erreur aux autres, c'est un problème. Ha tévedünk, és ez a tévedés csak ránk van hatással, az nem olyan nagy baj, de hogyha téveigünk, és ezt terjesztjük ezt a téveigést mások felé is, az már nagyobb probléma. Et ce que je voudrais vous dire ce matin, c'est que nous grandissons, nous montons de niveau, comme si on prenait un ascenseur et qu'on monte d'étage. Arról szeretnék beszélni, hogy hívő emberként növekszünk szintről szintre, olyan ez, mint amikor egy lift emelkedik egyik emeletről a másikra. Parce que Dieu a un plan pour la famille, pour la ville où nous habitons, pour le pays et pour le monde. Mert Istennek terve van a családdal, terve van azzal a várossal, ahol lakunk, az országunkkal, meg az egész világgal is. Et nous sommes complètement et totalement intégrés à ce plan. És mi szerves részei vagyunk ennek a tervnek. Nous sommes des témoins. Tanúk vagyunk. Et si nos croyances sont erronées, nous sommes des faux témoins. És hogyha helytelen dolgokban hiszünk, akkor hamis tanúk leszünk. Ce que le monde a besoin de voir, c'est la gloire de Dieu dans notre vie. A világnak arra van szüksége, hogy lássa Isten dicsőségét a mi életünkben. Ce que le monde a besoin, c'est de Christ en nous. A világnak arra van szüksége, hogy lássa bennünk Krisztust. Il n'est pas question de nous élever, il est question de nous abaisser et d'élever le Christ. Nem az a lényeg, hogy magunkat felemeljük, hanem hogy megalázzuk magunkat, és Krisztust emeljük fel. Mais toutes nos croyances erronées sont un obstacle à la vie de Christ en nous. De hogyha helytelen dolgokban hiszünk, ez gátja lehet Krisztus bennünk élt életének. C'est de Christ que les gens ont besoin et c'est Christ que nous devons représenter. Mert Krisztusra van az embereknek szükségük, és Krisztust kell képviselnünk. Et Dieu met un rêve dans notre cœur, mais une pensée, mais un ministère. Lehet, hogy Isten ad a szívünkbe egy gondolatot, egy álmot, egy szolgálatra vonatkozóan, Mais ce que nous ignorons ou ce que nous n'aimons pas, c'est qu'il faudra passer par bien des souffrances avant que ces choses arrivent.
de amit mi gyakran nem veszünk figyelembe, vagy aminek nem örülünk, az az, hogy mielőtt ezek a dolgok megtörténhetnének, sokszor szenvedéseken kell keresztül mennünk. Personnellement, la souffrance, c'est quelque chose que j'ai refusé. Én személyesen korábban teljesen elutasítottam a szenvedést. J'ai dit, moi j'ai tellement souffert quand j'étais enfant, j'ai tellement souffert dans la drogue, il est hors de question que je souffre en tant que chrétien. Azt mondtam, hogy én gyerekkoromban annyit szenvedtem már. A kábítószertől is annyit szenvedtem, hogy szó nem lehet arról, hogy én még keresztényként is szenvedjek. Et je suis en train de relire tous les livres que j'ai lus depuis 40 ans. És mostanában újra olvasom a könyvtáramat, az elmúlt 40 évben gyűjtöttem sok keresztény könyvet. Et je réalise que j'ai souligné, j'ai mis des couleurs que sur ce qui m'intéressait et en tout cas pour la souffrance. És ugye, ahogy olvasgatom ezeket a régi könyveimet, látom, hogy mit húztam alá, meg mit húztam ki ilyen színes kihúzóval. Mindig azt, ami nekem tetszett, de ami a szenvedésről szólt, azt átugrottam. J'ai eu des périodes carrément malhonnêtes où j'ai cru qu'on m'avait jamais parlé de ça. J'ai pensé qu'on m'avait jamais parlé de la souffrance. És valahogy úgy gondoltam visszanézve, hogy nekem nem is beszéltek soha arról, hogy a szenvedés az része lenne a keresztény életnek. Et j'ai réalisé qu'en réalité, j'ai une mémoire sélective. De aztán rájöttem, hogy valójában nem így van, hanem csak nekem olyan szelektív a memóriám. C'est comme un enfant, hein, et il aime pas les légumes, il aime pas. Mint a gyerekek, ugye, hogy nem szereti a zöldséget, nem szereti ezt, nem szereti azt. Et pourtant, c'est important pour sa croissance. Pedig a gyereknek szüksége van ezekre, hogy növekedjen. Vous pouvez pas vous imaginer si vous laissez la présidence au Saint-Esprit dans votre vie, la vie extraordinaire et aventureuse que vous aurez. El se tudjátok képzelni, hogy ha átengeditek a Szent Szellemnek az uralmat az életetek fölött, akkor milyen rendkívüli és milyen kalandos életben lesz részetek. Qui a commencé sur un transformateur. Ami itt ezen a transformátoron kezdődött ez a történet. Et je pourrais vous raconter toute la journée des histoires comme ça. És egész nap tudnék nektek ehhez hasonló történeteket mesélni. Je suis émerveillé de l'amour de Dieu pour le prochain. Meg vagyok döbbenve azon, hogy Isten milyen nagy szeretettel van az emberek iránt. Mais nous sommes le véhicule de l'amour de Dieu. De ne felejtsük el, hogy mi vagyunk Isten szeretetének a csatornái. Répétez après moi, je veux être le véhicule de l'amour de Dieu à mon prochain. Szeretném, ha ezt utánam mondanátok. Jó, most én majd mondom előre, és akkor mondjátok velem. Szeretnék Isten szeretetének csatornája lenni. A fele barátaim felé. Donc c'est pas difficile. Nem nehéz ez. Il faut accepter la souffrance. De ehhez el kell fogadnunk, hogy szenvedni is fogunk. Quand un sculpteur prend un morceau de bois, hein, il prend le marteau, il prend les outils et Ha egy szobrász fából egy szobrot akar kifaragni, akkor ugye fogja a kalapácsot, meg az egyéb eszközeit, és elkezdi szépen faragni. Ça fait mal. És fáj. Les gens me disent, tu vas bien aujourd'hui? Van, amikor oda jön hozzám valaki, és azt mondja, hogy milyen jól nézel ki. J'étais comme un bel arbre vert, que tout le monde regardait. J'étais beau, j'étais un magnifique arbre. Erre azt válaszolom nekik, hogy igen, most jól vagyok, de korábban olyan voltam, mint egy nagy, terebélyes zöld fa. Maintenant, je suis plus que quelques petites branches. Most meg alig maradt már néhány ágam, és így nézek ki. Il a tout coupé. Isten mindent levágott róla. Au début, je croyais que c'était juste mes cheveux. Au début, je pensais que c'était juste les cheveux qui... Korábban azt gondoltam, hogy Isten csak azt kéri tőlem, hogy a hosszú hajamat vágjam le. Ah non, mais il arrête pas. Nem, de elkezdett vagdosni, és ezt nem fejezi be. Je me demande jusqu'où il va aller comme ça. Nem tudom, hogy hova fogunk így eljutni a végén. Mais je le laisse faire parce que je sais que l'amour de Dieu se véhicule par cela. De engedem, hogy Isten ezt a munkát végezze bennem, mert tudom, hogy az ő szeretete ezen keresztül tud kiáradni mások felé. Croyez-le. Higgyetek neki. Il n'y a pas d'autre chemin. Higgyétek el, hogy nincs más út. Nous allons lire la parole de Dieu de Genèse 37 au verset 1 au verset 26. Most az igéből fogunk felolvasni, Mózes első könyvének a 37. fejezetéből olvasok. 1 Mózes 37, 1-től 26-ig. Jákob pedig lakozott az ő atya bújdosásának földjén, Kánaán földjén.
Ezek a Jákob nemzetségének dolgai. József 17 esztendős korában az ő bátyjaival együtt juhokat őrzött. Bojtár volt Bilhának és Zilpának, az ő atya feleségeinek fiai mellett, és József rossz híreket hordott felőlük az ő atyjuknak. Izrael pedig minden fiánál inkább szerette Józsefet, mivel hogy vénkorában nemzette őt, és cifra ruhát csináltatott neki. Mikor pedig látták az ő bátyjai, hogy atyjuk minden testvére közt őt szereti legjobban, meggyűlölték, és jó szót sem bírtak hozzá szólni. És álmot álmodott József, és elbeszélte az ő bátyjainak, és azok annál inkább gyűlölték őt. Mert mondta nekik, hallgassátok meg kérlek ezt az álmot, amelyet álmodtam. Íme, kévéket kötöttünk a mezőn, és íme az én kévém felkelt és felállt. A ti kévéitek pedig körülálltak, és az én kévém előtt meghajoltak. És mondták neki az ő bátyjai, ha vagy király akarsz lenni felettünk, vagy uralkodni akarsz rajtunk? És annál inkább gyűlölték őt álmáért és beszédéért. Más álmot is álmodott, és elbeszélte azt az ő bátyjainak, mondván, íme megint álmot álmodtam, íme a nap, a hold és a 11 csillag meghajolt én előttem. És elbeszélte apjának és bátyjainak, és az ő apja megdorgálta őt, mondván neki, micsoda álom az, amelyet álmodtál. Avagy elmegyünk-e én és a te anyád és atyád fiai, hogy meghajtsuk magunkat te előtted a földig? Irigykedtek azért rá az ő bátyjai. Az ő apja pedig elméjében tartotta ezt a dolgot. Mikor pedig az ő bátyjai elmentek Sekembe, hogy az ő atyjuk juhait őrizzék, mondta Izrael Józsefnek, a te bátyáid, avagy nem Sekemben legeltetnek-e? Gyere, és én hozzájuk küldelek téged. Ő pedig mondta, itt vagyok. És mondta neki, menj el, nézd meg, hogy mint vannak a te bátyáid és a juhok, és hozz hírt nekem. Elküldte tehát őt Hebron völgyéből, és elment Sekembe. Előtalálta pedig őt egy ember, mikor a mezőben bolyongott, és megkérdezte őt az ember, mondva, mit keresel? És mondta, az én bátyáimat keresem. Kérlek, mondd meg nekem, hol legeltetnek. És mondta az ember, elmentek innen, mert hallottam, hogy mondták, menjünk Dótánba. Elment azért József az ő bátyjai után, és megtalálta őket Dótánban. Mikor távolról meglátták, minek előtte közel ért volna hozzájuk, összebeszéltek, hogy megölik, és szóltak egymás között, hol jön az álomlátó. Most tehát gyertek, öljük meg őt, és vessük őt valamelyik kútba, és azt mondjuk, hogy fenevad ette meg, és meglátjuk, mi lesz az ő álmaiból. Meghallotta pedig Rúben, és megmentette őt kezükből, és mondta, ne üssük őt agyon. És mondta nekik Rúben, ne ontsatok vért, vessétek őt ebbe a kútba, amely itt a pusztában van, de kezet ne vessetek rá. Azért, hogy megszabadítsa őt kezükből, és hogy visszavigye apjához. És az történt, hogy amint odaért József az ő bátyjaihoz, letépték Józsefről az ő felső ruháját, a cifra ruhát, amely rajta volt, és megragadták őt, és belevetették a kútba. A kút pedig üres volt, nem volt víz benne. Azután leültek kenyerezni. És felemelték szemeiket, és látták, hogy íme egy izmaelita karaván jött Gileádból, és azoknak tevéi vittek fűszereket, balzsamot és mirhát, és mentek, hogy levigyék Egyiptomba. És mondta Júda az ő atyafiainak, mi haszna, ha megöljük a mi atyánk fiát, és eltitkoljuk az ő vérét. Alléluia. Halleluja. Donc Joseph était un bel arbre qui va devenir, parce qu'un bel arbre plein de feuilles. József olyan volt, mint egy szép fa, tele levelekkel. Ne nourrit pas, c'est les fruits qui nourrissent. Donc il fallait qu'il ait moins de feuilles et plus de fruits. De gyümölcsöt még nem termett, hiszen egy fának nem a levelei, hanem a gyümölcsei a táplálóak, tehát neki még érnie kellett azért, hogy gyümölcsöt teremhessen. Dieu avait un rêve, c'était une nation qui s'appelle Israël. Istennek volt egy álma, egy nemzetről, amit Izraelnek hívnak. Et il a confié ce rêve à Abraham. És ezt az álmot rábízta Ábrahámra. Il a dit, regarde le ciel, autant d'étoiles que tu vois, ce sera le peuple de Dieu, regarde le sable, etc. Il lui a vraiment montré, alors qu'il n'avait pas d'enfant. Azt mondta Isten Ábrahámnak, hogy nézd fel a csillagokra, ilyen lesz az a nép, amely belőle származik, vagy nézd meg a tengerpartján a homokot. Abraham est devenu le père de la foi. És így Ábrahám a hit atya lett. Les rêves de Dieu s'accomplissent toujours. Isten álmai mindig beteljesednek. Et la seule chose que vous devez vous dire, c'est est-ce que je veux que les rêves de Dieu sur la terre aujourd'hui s'accomplissent au travers de ma vie? Az a kérdés, hogy te tedd fel magadnak ezt a kérdést, hogy akarom-e, hogy Istennek az életemre vonatkozó álma megvalósuljon földi életem során. Dieu cherche un homme. Dieu cherche un humain, une femme, un homme. Isten egy embert keres, egy férfit vagy egy nőt. Pour que les rêves de son cœur deviennent des réalités. Azért, hogy az ő szívében lévő álmok valósággá váljanak. C'est extraordinaire de penser que Dieu passe par nous. Elképesztő gondolat az, hogy Isten bennünket használ. Il aurait pu baisser les bras quand il a fait Adam et Ève et de voir l'échec de ce qui s'est passé. Azt is megtette volna Isten, hogy amikor látta, hogy Ádám és Éva elbukik, akkor úgy
úgy leereszti a karját, és azt mondja, hogy hát ennyi. Après le même échec qu'il y a eu au travers de Noé et de tous les autres. És aztán ugye az emberiség újra és újra elbukott Noé idejében, stb. Mais croyez-le que si Dieu a décidé quelque chose, ça s'accomplira. De higgyétek el, hogyha Isten a fejébe vesz valamit, az meg lesz. La seule chose que vous devez faire attention, c'est que le diable vous dira toujours c'est pas possible, c'est pas possible, c'est pas possible. De egy dologra nagyon kell, hogy vigyázzatok, az ördög mindig odajön és azt mondja, nem lehet, nem lehetséges, nem lehetséges. Et la foi, c'est tout est possible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. De a hit meg azt mondja, hogy Istennek minden lehet, és minden lehetséges annak, aki hisz. Alléluia. Halleluja! C'est possible. Est-ce que tu veux que ce soit possible au travers de ta vie? Akarod-e, hogy valami lehetségessé váljon a te életeden Ou keresztül? est-ce que tu dis comme Jérémie, je suis trop jeune, ou comme Moïse, je suis trop vieux? Vagy azt úgy beszélsz, mint Jeremiás, hogy túl fiatal vagyok, vagy azt mondod, amit Mózes, túl öreg vagyok. Il n'est pas question de discuter avec Dieu, de se dire chaque matin en te réveillant, Seigneur, me voici pour te servir. Nem érdemes Istennel vitatkozni, sokkal jobb, hogyha az ember úgy kell fel reggel, hogy Uram, itt vagyok, a te szolgádként, szolgálni akarlak. Une chose que vous devez savoir, en tout cas dans ce passage, mais pratiquement dans tout le temps, tout s'est accompli au travers de, à nos yeux, l'injustice. Ebben a szövegrészben is azt kell meglátnunk, mint hogy más szövegrészeket is tudnék mutatni erről, hogy minden, ami beteljesedett, az a mi szemünkben, vagy a mi gondolataink szerinti igazságtalanság által teljesedett be. C'est totalement injuste que Jacob, le trompeur, celui qui a volé l'autorité à son frère, ait été choisi. Teljesen igazságtalan dolog, hogy Jákobot választotta ki Isten, azt az embert, aki átejtette a testvérét, és meglopta ugye elsőszülöttségi jogából. C'est encore plus injuste qu'il devienne Israël. És az meg még inkább igazságtalan, hogy ebből a Jákobból még Izrael is lett. Donc si tu commences à dire je n'ai pas les diplômes, je n'ai pas la sagesse, je n'ai pas l'intelligence, je n'ai pas l'âge, je sais pas parler, etc., tu es en train de t'exclure de ce que Dieu veut faire dans ta vie. Hogyha úgy beszélsz, hogy nincs megfelelő végzettségem, nincs megfelelő bölcsességem, vagy az életkorom nem megfelelő, akkor tulajdonképpen kizárod Istent az életedből. Quand je me suis converti, on m'a dit bah oui, tu sors de la drogue, tu auras un ministère parmi les drogués. És amikor én megtértem, akkor azt mondták, hogy hát mivel te kábítószeres voltál korábban, akkor a te elhívásod az a kábítószeresek felé fog szólni. Alors si vous le lisez dans mon livre, j'ai vraiment cassé les pieds à ma femme et à mes enfants en les forçant à héberger ces gens-là. És hogyha elolvassátok, a könyvemben is le van ez írva, hogy hát nagyon sok kellemetlenséget okoztam a feleségemnek és a gyermekeimnek, mert gyakorlatilag kényszerítettem őket, hogy ilyen hajléktalan, meg ilyen drogos, meg ilyenfajta embereket fogadjunk be a házunkba. Ça veut dire, voilà, ton niveau, c'est ça, et c'est ça qui peut t'arriver. Ton niveau mental, ton niveau spirituel, c'est ça, et ce qui peut t'arriver, c'est travailler parmi ces gens-là, c'est pas autre chose. És bennem ez volt, tehát én ideig jutottam el, hogy igen, én itt tartok, és akkor nincs más lehetőség, ezekkel az emberekkel fogok dolgozni. Ça, c'est juste par rapport à la pensée humaine. Tehát én kizárólag emberi gondolat szintjén mozogtam. Mais Dieu avait prévu que moi, bac -5, je travaille parmi les bac +5, +10 ou plus je sais pas combien. De Istennek az volt a terve, hogy én, akinek még érettségim sincs, olyan emberek között dolgozzak, akik meg több diplomás emberek. Donc si tu commences à dire, c'est certainement, en plus, tu vas le dire, mais ceux qui sont autour de toi vont dire oui, tu sais bien parler, oui, tu as tes diplômes, oui, tu parles. Voilà ce que tu vas faire. Mert lehet, hogy az emberek rád néznek és azt mondják, hogy na, tudsz beszélni, van ilyen és olyan végzettséged, hát akkor mi úgy gondoljuk, hogy neked ez lesz a szolgálatod, ezt fogod csinálni. S'il te plaît, ne laisse pas ton cerveau travailler à toute vitesse et donner des réponses que Dieu t'a pas données. És kérlek, ügyelj arra, hogy ne engedd, hogy az elméd így elvigyen téged olyan irányokba és olyan szolgálatokba, amiket Isten nem tervezett számodra. Seigneur, me voici pour faire ta volonté, mais comme tu veux, où tu veux, quand tu veux, avec qui tu veux. Hogy úgy legyél az Úr előtt, hogy Uram, itt vagyok, hogy cselekedjem a te akaratodat, de ahogy te akarod, meg akiken keresztül te akarod, meg ahol te akarod. Évite d'en parler trop, parce qu'ils vont te dire c'est pas possible, c'est pas possible. Kerüld el, hogy túl sokat beszélj az Istentől kapott elhívásodról mindenkinek, mert gyakran azt fogják majd mondani neked, hogy hát ez lehetetlen. Laisse la pensée de Dieu, le rêve de Dieu s'installer dans ton cœur. Engedd, hogy Isten gondolata, az Istentől való álmok mélyen meggyökerezzenek a szívedben.
Personne ne connaît les plans de Dieu tant Senki, qu'il ne les a pas révélés. senki nem ismerheti meg Isten terveit mindaddig, amíg ő ki nem jelenti azokat. Personne n'aurait pensé que Ruth allait être... C'est Ruth qui a été utilisée pour sauver les Juifs, c'est ça? Eszter? C'est Esther, oui. Tehát senki nem gondolta volna Eszterről, hogy majd ő lesz Isten eszköze abban, hogy megmentse a zsidókat. Donc, il faut que ton esprit soit pur de toute pensée, d'imagination quelconque. Fontos, hogy az elmédet meg tud tisztítani az emberi szintű gondolatoktól és elképzelésektől. Donc Jacob est allé donc chez Laban et il a travaillé 7 ans pour marier Rachel. Jákob elment Lábánhoz, és 7 évet dolgozott azért, hogy feleségül vehesse Ráhelt. Et au bout de 7 ans, quand il a levé le voile, parce qu'il l'a pas vu avant, il s'est aperçu que c'était pas Rachel, c'était Léa. És aztán 7 év után ugye megkapta a feleségét, és mikor felhajtotta a fájtlát, akkor vette észre csodálkozva, hogy hát nem a Ráhelt vette feleségül, hanem a Leát. C'est le travail qui commençait en lui pour s'appeler Israël un jour. Isten ilyen módon kezdett el benne munkálkodni azért, hogy egy nap majd Izraellé válhasson. Mais personne ne pouvait imaginer que trompeur allait devenir Israël, prince de Dieu. De Isten, vagy senki nem tudta volna azt elképzelni, hogy egy ilyen csaló emberből Izrael legyen Istennek fejedelme. Et donc, il a marié Léa, après il a pris des concubines, il a eu beaucoup d'enfants, et pas de Rachel, pas de Joseph, pas de Benjamin. És akkor ugye feleségül vette Leát, meg akkor lett még 2 felesége, tehát összesen 4, és akkor ugye sok gyereke született, de Ráheltől ugye még nem született még sem a József, sem a Benjamin. Entre le temps où Dieu commence à faire quelque chose et que le quelque chose s'accomplit, il y a un certain temps où le diable, il te travaille la tête, il te dit, mais t'as vu, tu t'es raconté des histoires, mais c'est pas possible. És aközött az időpont között, hogy Isten szólt hozzád, és aközött, amíg az beteljesedik, ugye egy elég hosszú idő eltelhet, és közben jön az ördög, és mondja, hogy hát látod, hát lehetetlen, látod, hogy nem teljesedik be. Et quand ce pauvre Jacob, il marie Rachel et qu'il lui fait 2 enfants, à la naissance du deuxième, Rachel meurt. És aztán, hát ugye Ráhelt is feleségül vette Lea mellett, és aztán mikor végül lett nekik 2 gyermekük, második gyermek születése után viszont Ráhel meghalt. Vraiment un avenir terrible pour lui. Ez egy borzasztó átélés vagy élmény lehetett a számára. Et les nouvelles qu'il avait de ses enfants étaient vraiment pas bonnes. És ráadásul még rossz híreket hallott a gyerekeiről is. Il a une fille qui se fait violer, le grand frère Ruben, il va tuer tous les gens qui ont participé, il nettoie tout le territoire. Ugye volt lánya is neki, a Dina, akit megerőszakoltak, aztán utána a testvérek, tehát a legidősebb fia Ruben oda ment, és az vérfürdőt rendezett, hogy bosszút álljon. C'est difficile d'imaginer que dans tous ces problèmes, toute cette pagaille, la volonté de Dieu s'accomplit quand même. Nehéz elképzelni, hogy ezek között a borzalmas események között, és ezeknek ellenére mégis Isten akarata beteljesedhet. J'ai prêché une semaine à Paris, et j'ai dit tous les jours, never give up, never give up, never give up, n'abandonne jamais. Párizsban prédikáltam nemrégiben, és minden nap ez volt az üzenetem, hogy ne add fel, soha ne add fel. Pour Dieu un jour c'est comme 1000 ans, et 1000 ans c'est comme un jour. Mert ugye is van az ige, hogy Isten előtt 1000 év olyan, mint egy nap. Même si tu vas partir tout de travers, même si il te semble que ça va contraire à tout ce que tu imagines qui va se passer, még ha azt is látod, hogy az életedben minden pont az ellenkező irányban történik, mint ahogy vártad volna, akkor se add fel. Ne te fais pas de soucis pour Dieu. Ses plans s'accompliront. Ne izgulj, Isten képes arra, hogy a terveit véghez vigye. Alléluia. Halleluja. Et quand il vit ce temps difficile, il devient injuste. Il est avec Joseph parfait, et contrairement aux autres frères. Il est avec Joseph, il lui met une robe et tout. Il fait tout pour rendre les autres jaloux. És Jákob Józseffel nagyon kedves volt, ugye gyönyörű ruhát csináltatott neki, meg vele tényleg nagyon kedves volt, de a többiek ezen keresztül féltékenyekké váltak. Il est totalement injuste envers ses enfants. Tulajdonképpen Jákob teljesen igazságtalanul bánt a saját gyerekeivel.
On ne comprend pas comment Dieu agit et les choses semblent totalement injustes souvent. És tényleg sokszor nem értjük, hogy Isten hogy cselekszik, mert a dolgok így körülöttünk teljesen igazságtalannak tűnnek. Ça me semblait injuste que j'ai des problèmes de prostate, que j'ai tout ça, alors que je confesse la parole de Dieu, alors que j'obéis à la parole de Dieu. Jamais je m'attendais à ce qu'il faut que j'aille à l'hôpital. Én is úgy éreztem, hogy annyira igazságtalan dolog az, hogy nekem prostata problémáim legyenek, amikor én megvallom az igét, amikor én szolgálok Istennek. És nem erre számítottam, hogy nekem a végén kórházba kerülök. Le verset de mon baptême, c'était « Je ne te délaisserai jamais, je ne t'abandonnerai jamais ». Et pourtant, ma femme l'a entendu, j'ai dit « Dieu m'a abandonné ». És a bemerítkezésemkor azt az igét kaptam, hogy nem hagylak el, sem el nem távozom tőled. És amikor meg ezzel a betegséggel küzdöttem, akkor egy nap már odáig jutottam, hogy mondtam a feleségemnek, hogy engem Isten elhagyott. Il y a des moments où tu comprends plus rien. És nem értettem semmit. C'est le brouillard total. Teljes ködbe kerültem. Le soleil est parti, il n'y a plus du tout de soleil, il n'y a que des nuages pendant des années. Eltűnt a nap, csak felhőket láttam, és éveken keresztül így volt. Et c'est au travers de ça que Dieu fait son plan et sa volonté. De ezen keresztül, a szenvedésen keresztül vitte véghez Isten az ő akaratát és tervét. La jalousie qu'il y a eu dans ses frères s'est transformée en pensée de meurtre. És Józsefre annyira irigykedtek, annyira féltékenyek voltak a testvérei, hogy ez így beérett, és egy ilyen gyilkos vággyá Mais érlelődött. comment imaginer que Dieu est dans ces choses-là? De hát, hogy lehet benne Isten ezekben a dolgokban? Le Dieu amour, on ne peut pas penser qui peut être là-dedans. De Isten, aki a szeretet, hát hogy lehetne benne ez ilyen dolgokban? Et pourtant, il fallait qu'il y ait une injustice, il fallait que Joseph soit habillé différemment, il fallait qu'il devienne jaloux et il fallait qu'ils aient envie de le tuer. Il fallait! De mégis kellett, hogy egy ilyen igazságtalan helyzet jöjjön létre, hogy ő ezt a szép ruhát megkapja, hogy a testvérei féltékenykedni kezdjenek rá. Ez mind kellett. Tu as le droit de dire c'est injuste, mais Seigneur, si c'est ta volonté qui s'accomplit, vas-y! Mondhatod, hogy igen, ez igazságtalan, de Uram, hogyha ez a te akaratod, akkor legyen meg a te akaratod, és akkor csináljuk. Parce que le plan de Dieu, c'est que Joseph arrive sur le trône. Mert Istennek az volt a terve, hogy József végül is trónra lépjen. Mais Dieu ne pouvait pas le transporter de cet âge-là où il a eu son rêve directement sur le trône. De Isten nem tudta őt abból a fiatalkori állapotából, amikor megkapta az álmot, rögtön azonnal a trónra On átültetni. ne peut pas devenir ingénieur, on ne peut pas devenir chirurgien comme ça. Il faut passer des études très longues, très difficiles. Nem válik az ember sebészé vagy mérnökké egyik napról a másikra, hát hosszú ideig tartó tanulmányok kellenek ehhez. Et je suis certain que ces étudiants qui vont devenir des chirurgiens, ils ne comprennent pas pourquoi ils font des langues, pourquoi ils font des mathématiques, pourquoi ils font... Alors qu'ils sont doués pour quelque chose de précis. Lehet, hogy egy sebész orvos sem érti a tanulmányai során, miért kell neki nyelvet tanulni, miért kell neki matematikával foglalkozni, hiszen ő egy konkrét dologra kapott ügyességet, elhívást. Les amis, ça s'appelle la transformation du caractère. Ça s'appelle la métanoïa, la métamorphose de papillon, de chenille en papillon. Barátaim, ezt hívják úgy, hogy átalakulás. Ez a metanoia, amikor egy hernyóból egy átalakulás során pillangó lesz. J'avais les dons, j'avais la foi, j'avais l'onction et j'avais les résultats. Nekem volt hitem, volt rajtam kenet, és voltak eredményeim. Mais un caractère de cochon, un caractère de bébé. De a jellememben olyan voltam, mint egy kisbaba, vagy olyan voltam, mint egy disznó. Et Dieu peut rien faire avec un caractère qui n'est pas transformé. És Isten nem képes, nem tud mit kezdeni egy olyan jellemű emberrel, akinek nem alakult át a jelleme. Il fallait que j'accepte que Dieu allait mettre des mentors, des professeurs pour me dire des choses que je n'aurais jamais acceptées. Istennek arra volt szüksége, hogy mentorokat és tanárokat rendeljen körém, hogy olyan dolgokat mondhasson el rajtuk keresztül, amiket egyébként semmiképpen nem fogadtam volna Je el. n'aurais jamais accepté, il y a 20 ans en arrière, qu'on me dise va à l'hôpital. Je n'aurais jamais accepté qu'on me dise tu faut pas dire des gros mots, etc., etc. Jamais. 20 évvel ezelőtt nem fogadtam volna el senkitől, hogy én valaha kórházba kerülhetek, vagy hogy valaki megintsen engem, és azt mondja, hogy hát azért ilyen csúnya szavakat ne használj. J'avais un caractère épouvantable. Borzalmas jellemem volt. Et je devais passer par toutes ces souffrances, toutes ces difficultés, toutes ces étapes, tous ces levels, tous ces paliers. És
Szükségem volt arra, hogy átmenjek ezeken a nehézségeken, ezeken a különböző isteni beavatkozásokon. Alléluia, le plan de Dieu veut s'accomplir dans ta vie. Mais est-ce que tu acceptes la souffrance, le temps, l'incompréhension, les difficultés? Halleluja, mert Istennek az akarata végbe fog menni az életedben, de vajon elfogadod-e a szenvedést, vajon elfogadod-e ezt a hosszú időt, amíg nehézségeken kell átmenned? C'est pas juste que Joseph soit séparé de ses frères, c'est pas juste qu'il soit séparé de Benjamin, c'est pas juste qu'il soit séparé de son père. Igazságtalan dolog az, hogy Józsefnek el kellett szakadnia a testvéreitől, Benjámintól, saját édesapjától is. Mais ça fait partie du chemin. De ez része volt az ő útjának. Ce n'est pas un accident. Nem véletlen volt. Vous pourriez dire naturellement, ils sont méchants, ils sont ceci. Non, ils ont servi le Seigneur en faisant ce qu'ils ont fait. Mondhatod, hogy milyen gonoszak voltak ezek az emberek, de nem erről van szó, hanem arról, hogy azon keresztül, amit tettek, végül is Isten ügyét szolgálták ők is. Je remercie le Seigneur de m'avoir donné une épouse extraordinaire, mais ça a été très très difficile de vivre avec elle. Nagyon hálás vagyok Istennek, hogy ilyen csodálatos feleségem van, de nagyon nehéz volt azt a sok évet végigcsinálni együtt. Vivre avec quelqu'un qui est parfait, c'est très difficile. Nagyon nehéz volt számomra egy olyan valakivel együtt élni, aki tökéletes. Mais dans sa présence, j'ai été transformé. De ő rajta keresztül viszont én átalakultam. Alléluia. Halleluja. Il est dans un puits, ils sont en train de discuter. Je ne sais pas si vous imaginez, il a 17 ans, il entend ses frères, on le tue pas, on le vend, on le ramène à la maison, qu'est-ce qu'on fait? Képzeljétek el, hogy ott volt a kútba, bedobták Józsefet, és képzeljétek el, hogy 17 évesen hallja, hogy fölötte a testvérei arról beszélgetnek, most megöljük, eladjuk, hazavigyük, vagy mit csináljunk vele. Mais il aurait pu dire, mais Dieu, mais t'es où? De mondhatta volna, hogy de hát Isten, hol Tu vagy? m'as donné une vision, tu m'as dit quelque chose, et c'est le contraire qui se passe. Adtál nekem egy látást, szóltál hozzám, és ami meg itt történik, az pont az ellentéte. Il est vendu en Égypte. Eladták végül Egyiptomba. Et il accède à un niveau supérieur. És ezzel egy szintet lépett följebb. Il est capable de faire un marathon. És izmosodott, erősödött, most már a maratont is le tudja Et futni. il est parfait chez Potiphar. És tökéletesen viselkedett Potifárnál. Pourquoi est-ce qu'il a fallu que sa bonne femme veuille coucher avec lui? Miért kellett az, hogy Potifár felesége megpróbálja elcsábítani, és le akarjon vele feküdni? Vous pensez que c'est une erreur, que c'est un coup du diable? Non. C'est la volonté de Dieu. Azt gondolhatnátok, hát ez egy hiba volt, vagy az ördög kísértése volt csupán. Nem. Ez is része volt Isten akaratának. Trop souvent les chrétiens disent le diable m'attaque, le diable m'attaque, le diable m'attaque. Nagyon gyakran mondják a keresztények, támad az ördög, támad az ördög, támad az ördög. Le diable n'a rien à faire souvent dans cette histoire. De nagyon sokszor az ördögnek nincs is semmi köze ahhoz, Il a la permission de Dieu pour nous titiller. ami vele történik. Hát jó, Isten megengedheti, hogy ott ugasson körülötted, Parce que c'est peut-être la seule façon qu'on avance. mert lehet, hogy különben nem mennél sehova. Et se retrouve en prison. József ugye később börtönbe került, Il a dit, je peux pas coucher avec toi, j'aime mon Dieu, je peux pas déshonorer mon Dieu. és azt mondta Potifár feleségének, én nem fogok veled lefeküdni, én szeretem Istent, én nem hozhatok szégyent az ő nevére. Mais Potiphar, il est idiot. De Potifár meg idiótaként C'est sa viselkedett, femme qui devait mettre en prison. a feleségét kellett volna börtönbe vetnie. Il avait la bénédiction de Dieu dans sa maison grâce à Joseph. Hiszen Józsefen keresztül áldotta meg Isten az egész házát. Mais voilà, le temps de Dieu était fini. De akkor számára az isteni idő véget ért. C'est bizarre comme le temps de Dieu peut se finir comme ça. Catastrophe. Milyen érdekes, hogy egy Istentől rendelt időszak csak úgy hirtelen véget érhet egy ilyen katasztrofális módon. Tout le monde rêve, ils arrivent à un niveau et reçoit un diplôme devant tout le monde en sonnant la trompette. Le frère un tel, il a fait ça, regardez, on lui donne le diplôme. Például valaki végigcsinálta az egyetemet, megkapja a diplomaoszton, ott van, mindenki néz rá. Ó, hát milyen nagy eredményt ért el ez a testvér, itt a diplomát, csodálatos. Non. Il est jeté en prison comme un bandit. Józseffel nem ez történt, hanem ehelyett inkább börtönbe vetették, mint egy közönséges gonosztevőt. La première chose que Dieu m'a appris quand il m'a appris que je devais apprendre à souffrir, c'est homme de douleur, habitué à la souffrance. Isten, amikor arról beszélt velem, hogy a szenvedést el kell fogadnom, akkor azt mondta nekem, hogy a fájdalmak férfiává kell válnom, aki hozzászokik a szenvedéshez. Alors, souffrir, j'avais commencé à l'accepter, mais
Habitué. Jó, kezdtem egy kicsit elfogadni ezt, de hogy hozzászokjak, hát azt azért nem. Mais c'est du masochisme. On peut pas s'habituer à la souffrance. Hát nem vagyok én mazochista, hát nem lehet hozzászokni a szenvedéshez. On imagine qu'un jour ça sera fini, mais non, ça sera fini. C'est pour ça qu'il y en a qui sont contents de s'en aller au ciel. C'est pour ça que Paul a dit la mort m'est un gain. Szóval az ember azt gondolja, hogy ez csak egy időszak, de ez egész a halálunkig tart, tehát Pál apostol is erről beszélt. Ceux qui travaillent pour le Seigneur, ils disent pas je veux vivre 120 ans. Akik az Úrnak dolgoznak, nem mondják, hogy 120 évig szeretnék élni. Ils disent quand tu auras fini, Seigneur, je monte dans ma maison. Hanem inkább azt mondják, hogy Uram, ha már véget ér, remélem minél hamarabb véget ér most már ez, és akkor én megyek haza. Les inconvertis veulent vivre longtemps, mais les chrétiens ils veulent vivre le temps de Dieu. A nem hívő emberek szeretnének hosszú ideig élni, de Isten emberei csak addig, amíg feltétlenül szükséges. Parce que là-haut c'est la récompense, hein. Mais ici, Mert ott fent vár a jutalom, itt meg azért nem könnyű. il fallait qu'il soit en prison parce que c'est là qu'il a rencontré les chansons. Azért kellett Józsefnek börtönbe kerülnie, hogy ott találkozhasson a fősütőmesterrel, meg ezzel a pohárnokkal. Mais vous vous rendez compte? Dieu lui donne un rêve, et ce rêve passait par la prison, parce que c'est là qu'il va rencontrer la personne qui est dans la présence du pharaon, et qui va le faire entrer dans sa présence. És értsétek meg, tehát Isten adott neki egy álmot, de ehhez börtönbe kellett kerülnie, hogy találkozhasson azzal az emberrel, aki a fáraó szolgájaként csatornája lesz Istennek abban, hogy József oda kerülhessen a fáraó mellé. S'il vous plaît, ne mettez pas les pieds sur le frein. Kérlek, Laissez le Seigneur souffler dans votre voile comme ma femme l'a chanté. Kérlek, ne lépjetek a fékre, engedjétek, hogy az Úr a vitorlátokba fújja a szelét, ahogyan a dalban is hallottátok, amit a feleségem énekelt. Seigneur, j'aime pas souffrir. Uram, én nem szeretek szenvedni. J'aime encore moins m'habituer à la souffrance. De hozzászokni a szenvedéshez, azt meg végképp nem Mais si szeretnék. c'est la seule façon que tu me fasses rencontrer des personnes que je ne rencontrerai jamais naturellement dans ma vie, j'accepte. De ha ez az egyetlen módja annak, hogy találkozhassak olyan emberekkel, akikkel egyébként természetes szinten soha nem találkoznék, akkor elfogadom. Je saute pas au plafond, je suis pas masochiste, Ettől mais még nem vagyok mazochista, és nem ugrálok a plafonig örömömben, de elfogadom. Le Seigneur m'a fait signer une lettre. J'ai dit, je te donne ma vie à 100%. Que ça se passe bien, ça se passe pas bien, etc., etc., etc. J'accepte. Je signe. Az Úr aláíratott velem egy lapot, amire odaírtam azt, hogy Uram, 100%-ig átadom neked az életemet, bármit is jelentsen ez, hogy bármibe is kerüljön ez, én ezt aláírom. Sans condition. Feltétel nélkül. Parce que moi j'étais toujours un dealer, vous savez, tu me donnes ça, je te donne ça, tu me fais ça, je te fais ça. Mert azelőtt én hajlamos voltam arra, hogy alkudozzak, hogy akkor én adom ezt, akkor te ezt adod cserébe, akkor én ezt megteszem, te akkor tedd meg ezt. Avec Dieu, ça marche pas comme ça. De Istennel nem lehet így alkudozni. Le juste vivra par sa foi. Mert az igaz ember az ő hite által él. La foi, c'est j'ai confiance en toi, Seigneur. Amen. A hit az arról szól, hogy Uram, bízom benned, ámen. Allez, on va le dire. J'ai confiance en toi, Seigneur. Amen. Akkor ezt most mondjuk el, Uram, bízom benned, ámen. Amikor az Úr napja eljövett, amikor megpihen nála minden szem, és tiszta fényű koronát nyernek a győztesek. Dicsérlek, Uram, Jézus szintelen, hozzám emelem most a két kezem, és hangos szóval így kiáltok én. Jövel, Uram, jövel, Uram, felemet kézzel kiáltok hozzám. Jövel, Uram, Jézus. Jövel, Uram, felemet kézzel kiáltok hozzám. Jövel, Uram, Jézus. Amikor az Úr napja eljövet, akkor megpihen nála minden szem, és tiszta fényű koronát nyernek a győztesek. Dicsérlek, Uram, Jézus szintelen, hozzád felemelem most a két kezem, és hangos szóval így kiáltok én. Jövel, Uram,
hozzád, jövel Uram, Jézus.